Tehát a vakvezető kutya a mi szemünk. Amikor meglátunk egy vakvezető kutyát, akkor ne simogassuk, ne menjünk oda hozzá, ne etessük, mert ilyen is előfordul, hanem hagyjuk őket dolgozni, mert hiszen ő a szemünk fénye, és akár az illetőnek, a gazdának az életébe is kerülhet, hogyha eltereljük ezeknek a kutyáknak a figyelmét. Hagyni kell a kutyát, amikor a kutya hámban van, akkor ő csak is a munkára összpontosít. Ennyi. Idáig itt feküdt mellettem, ugye, mert rászóltam, vagyis fegyelmeztem a kutyát, itt feküdt mellettem. Ugye próbáltátok kizökkenteni, de ahogy levettem a hámot, teljesen megváltozik, mert neki állt a boltot rákcsolni, azt egyébként nagyon imádja. És ő is tudja ilyenkor, hogy hát most nincs rajtam a hám, akkor most tök jó, akkor most lehet. Hála Istennek egyébként neki kimondottan jó az idegrendszere, mert semmitől nem fél. Se a tűzijátéktól, se a égdörgéstől, se a petárdától, szilveszterkor is bármikor le tudom vinni, éjszaka is, nem ijed meg. Utazni meg nagyon szeret, imádja. Mindegy, csak menjünk. A kocsi, vonat, busz, bármi jöhet, csak valahova menjünk. A póráz nélküli kutyákat nem szereti, azokat nem engedik közel hozzánk, ez zavarja őket, úgymond megugatja, megmorogja. Innen tudom, hogy egykor van egy közelünkben egy olyan kutya, ami póráz nélkül van, és sajnos nagyon hajlamosak az emberek arra, hogy elengedik a kutyát közterületen, pedig tilos. Oda szalad hozzánk, mi nem tudjuk, mire számítsunk, mert nem ismerjük a másik kutyát. Mi nem ismerjük. Ugye én a saját kutyámat ismerem, tudom, hogy mire képes, de ha oda szalad egy nagy testű kutya, sajnos volt rá példa, hogy megtámadott minket, és akkor ilyenkor hogy védekezünk? Nagyon nehéz. De ha azt tapasztalom, hogy olyan valaki jön két kutyával is, akik nincsenek pórázon, és kérem, hogy tegye pórázra, mert hallom, hogy oda szalad a kutya hozzánk, nem értik. Nem értik meg, hogy miért. De hát ez csak egy kutya, mondom, igen, az enyém meg egy munkakutya. És ha megzavarja a munkában, az nekünk balesetveszélyes. Nekünk azért résen kell lenni, így közlekedés közben is. Ugyanakkor ugye az embereknek a tiszteletkivétel persze a trehánysága. A biciklit széthagyják, a rollert széthagyják, ahogy esik, úgy pufad, ott hagyják, nem baj, ha járda közepén van, vagy buszmegálló közepében például. Sajnos ilyen is van, nem egy-kétszer előfordul. Autósok fölállnak sokszor úgy a járdára, hogy nem is bírjuk kikerülni, csak úgy, hogyha lemegyünk az úttestre. És akkor ilyenkor ugye megvan a kutyának a jelzése, hogy nem megy tovább, mert nem tud merre kerülni, akkor megvan erre a vezényszó, hogy utat keres, ő megkeresi akkor azt a megfelelő biztonságos utat. Lehet, hogy az az úttest szélén van, de meg fogja oldani, megkeresi, és szépen kikerüli azt az akadályt. Hiszen én rá vagyok bízva, mert mondhatom azt, hogy ő lát helyettem. Tehát tudnom kell a kutyát, hogy mikor van az, hogy én felülbírálom a kutya döntését, és mikor van az, hogy engedek neki, és ráhagyatkozom, hiszen ő látja a környezetemet. Ha valahol voltunk például egy helyen, amit ő nagyon jól ismer, mondjuk akár a Városligeti kutyafuttató, és arra megy az utunk, ő jelzi, hogy itt a kutyafuttató, ide beszoktunk menni, és akkor most bemegyünk, és akkor ő belassít, és bepróbálkozik, hogy el akar arra fordulni, és akkor mondjuk, hogy nem, tovább megyünk. Rá kell venni a kutyát, hogy most nem oda megyünk, hanem megyünk tovább egyenesen. Vagy egy olyan akadály, ami alatt a kutya átfér, mondjuk egy sorompó. Pesten kevés ilyen hely van, ahol akár egy vasúti sorompóval találkozunk, a kutya simán átbújna alatta, ugye? De én nem, de neki nem szabad átbújni. És akkor tehát ezért mondom azt, hogy ha ismerjük a környezetünket, sokkal könnyebb. Ha idegen helyen közlekedünk,
akkor van, hogy én is kérdezősködök, vagy gyalogos navigációt használok. Tehát nagy segítség egyébként, mert van ez a Be My Eyes nevű alkalmazásunk, amit most már a távszem helyett használunk. Bármilyen képet csinálunk, egy utcaképet akár, és ez az alkalmazás ugye a mesterséges intelligenciával feldolgozza szöveggé, és gyakorlatilag olyan pontosan leírja, mint ahogy az élőben ott megvan. Ugye éljük ezt a nagyon okos világot, mindenki a telefonját nyomkodja, és az emberek nem veszik észre sokszor, hogyha felszállunk a buszra. Mindenki inkább a telefonját bújja, inkább azt nyomkodja, mint hogy felálljon. Van, hogy nekünk kell szólni. Én mondom a kutyának, hogy helyet keres, és akkor ő szépen fogja magát, és ha ott ül valaki, ő akkor is oda megy. Vonaton nincs kijelölt hely például, de ott is, hogyha vonattal megyünk, akkor mondom, hogy helyet keres, és akkor szépen keres egy olyan helyet, ami általában nem tudom, hogy csinálni, a 4-es ülőhelyeket azt kipécézi, és ha üres, akkor oda ő szépen befekszik, és akkor